2019 a világok közt éve lesz számomra, ugyanis útjára indítom Magyarország első 360 fokos fotókiállítását. Sőt, lényegében ez most világszinten is újdonságnak számít, szóval ez egy nagy kihívás és egy nagyon izgalmas projekt. A 25 képet különböző technikákkal készítettem a Föld különböző pontjain, és most ezekről mesélek egy kicsit. Az első fotó, ami a kezem ügyébe akadt, nagyon különleges számomra. Annak idején, amikor készítettem, ez volt az a kép, amivel létrehoztam az úgynevezett Holy Planet technikámat. Hogyha gondoljátok, akár Instagramon is utána nézhettek a hashtagnek, mert azóta világszerte sokan kipróbálták már. Ám ez volt a legelső darab. A lényeg, hogy az épületek itt egy gyűrűt alkotnak, míg középen egy lyuk tátong. Így egy eléggé futurisztikus, ugyanakkor mégis letisztult képet látunk, ami kiemeli a házakat és a bazilikát az utcai környezetből, és saját világot teremt nekik. Maga a kép valamikor hajnali 5-6 óra között készült. Nyár volt és napfelkeltekor fotóztam. Így fordulhatott elő, hogy rajtam kívül konkrétan egy ember se volt téren, és így sikerült elérnem, hogy semmilyen zavaró tényező se kerüljön be a képbe. Igazából itt legalább fél órán keresztül fotóztam, tulajdonképpen ilyen timelapse-szerűen, folyamatosan, ahogy jött fel a nap. Ez már viszonylag egy késői felvétel, és ahogy látszik, a bazilikával szemközti házakon már megcsillan a reggeli napsütés. Egy másik Holy Planet a kollekcióban a Superhol nevet viseli. És annak ellenére, hogy ugyanazzal a technikával készült, látszólag egy egészen másik világot mutat be. Láthatjátok a komplementer színek játékát a kép két oldalán. Egyrészt ott van a hatalmas hold kékes fénye, míg a másik oldalon a naplemente festi narancsosra az eget. És azzal, hogy végül is egy ilyen lyukas bolygót csináltam belőle, ez a hatás szerintem még erősebb. Hiszen ezt a különleges eget most kétféle perspektívából is láthatjuk, kívül-belül. Hasonló tónusokkal játszik, de már más technikával készült egy újabb számomra kedves kép. A szépiaszerű árnyalatok és a tornyon, illetve a feliraton megjelenő élénk magentaszerű színek izgalmas kontrasztot adnak, és azzal, hogy kis égősorok keresztezik a kép közepét, csak tovább fokozzák a fesztiváli hangulatot. És egyébként ezért is szeretem ezt a fajta fotóstílust, mert a képeknek valóban több mélysége van. Egyrészt távolról látunk egy szimmetrikus, geometrikus formát, másrészt azon belül meg annyi apró részletet. Azért is készültek ilyen nagy printek, hogy a fontos részletek mindenhol előjöjjenek, és ne csak a geometrikus formákon legyen a hangsúly, hanem látszódjon, hogy valódi dolgok vannak a képeken, amelyekből összeáll egy nagyobb egész. Távolról nézve ez a kép például olyan, mint egy mandala. Nagyon szimmetrikus, tele geometriai formával, de ha közelebbről szemügyre vesszük, láthatjuk a villamosokat, a Gellért Hotel homlokzatát, sőt a Szabadsághidat is, és persze a járókelőket. Vagy itt van például a zene szimmetriája. Ez kifejezetten olyan, mintha nem is egy fotó lenne, hanem egy grafika, de valójában ez a felvétel egy koncertteremben készült. És ha jobban megnézzük, látszik, hogy a középen lévő vöröses részt gyakorlatilag a széksorok alkotják, míg odébb a színpad is kivehető. Úgyhogy ez a csillagszerű forma valódi létező dolgokból épül fel, akár csak a világ szeme. Itt a tűz kivételével megjelennek a fő elemek, mint a föld, víz, levegő, vagy egy másik megközelítésben a föld, fém, víz és fa. És hát lényegében a kék és zöld színek dominálnak, ahogy ideális esetben magát a földet is elképzeljük. Viszont ha közelebbről megvizsgáljuk a dolgokat, a föld mindent látó szemén keresztül feltűnik egy kutyasétáltatónő, néhány lámpaoszlop és további árulkodó jelek a valódi világból. És ami ezeknek a képeknek egy további érdekessége, hogy annak ellenére, hogy én minden esetben kitaláltam egy fő irányt, hogy szerintem honnan érdemes őket nézni, szinte bármelyik irányba elforgathatók. És ha mondjuk egy ilyen kép van kint otthon a falon, időnként elforgatva szinte mindig egy kicsit újabb képet kapunk. Például az előbb említettem a kutyasétáltató nőt. Ha csavarunk kicsit a dolgon, akkor szinte egy kisebb embertömeget kapunk a helyén. Persze érdemes megnézni ezeket a képeket nagyban, élőben is, hiszen ahogy mondtam, mindegyik sok apró és izgalmas részletet tartalmaz. Hogyha van kedvetek, elég sokáig lehet őket bogarázgatni. A leírásban, illetve a honlapon is megtaláljátok a kiállítás helyszínét és időpontját, és persze szeretettel várlak benneteket a nagyszabású kiállítás megnyitón is, ahol személyesen is mesélek majd a képekről. Szóval hajrá, és kalandozzunk együtt világok közt!